Köszöntjük Önöket a Total Car legújabb szezonjának őszi nyitó műsorában. 10 adásunk lesz, amiben a teljesség igénye nélkül lesz Karmanghia, ami nem nagyon gyors, de nagyon szép, és tök jó érzés nézegetni. Lesz Ferrari, ami 690 lóerő, elég gyors. Lesz Mustang, az is elég gyors, és mindezeket az autókat meg kell tudnunk mutatni. Ahhoz elég fontos, hogy legyen valami, amivel lehet együtt mozogni velük, például egy ilyen itt a hátunk mögött. Együtt voltunk a Szlovákia ringen azon a fantasztikus forgatáson, amikor a Caterham, később az NSX. Akkor ezt használtuk? Hogy ne használtuk volna? És mikor lett kegyvesztett? Mi volt az a pillanat, amikor bekerült az udvar végébe? Hogy jó napot kívánok! György, rendezőnk, kérlek mondd el, miért lett kegyvesztett az önkezünkkel épített fantasztikus kamerahordozó autó? Azért lett kegyvesztett, mert egyrészt nem indul be. Ez volt az első lépcső afelé, hogy kellene egy másik jármű, ami mondjuk egy kisebb probléma, de alapvetően az a legfőbb problémája, hogy kétszemélyes. Tehát nem tud beülni a rendező, az operatőr, a fókuszpuller, meg a nem tudom még kicsoda. Szóval az a feladat, hogy ezt helyettesítsük egy olyan járművel, ami képes lépést tartani egy viszonylag gyors autóval. Eléggé stabil ahhoz, hogy ne boruljon fel akkor se, hogyha egy 200 kilós torony van a tetejére gányolva egy kamerával. Ha szükséges, akkor képes lemenni legalább egy kicsit az épített útról, és bele kell tudnia férni legalább hány főnek? Hát négy fő mondjuk. Ez egy olyan felhasználási forma, ami közel sem normális. Én bármilyen célra a saját titkos vágyálmomat delegálnám egy hidrós Citroën C5 kombit. Nincs olyan feladat, amire az ne lenne jó szerintem. Én olyan autót javasolnék, amivel nem mentem, és lehet, hogy te se. Viszont a totalcar.hu két szerzője is teljesen oda volt érte, a Gyula Vitéz, aki ugye rezidens autóversenyzőnk volt, és a Pap Tibi, aki most főszerkeszt, és mind a ketten teljesen oda voltak a Mitsubishi Outlander Turboért. Mi lenne, hogyha beraknánk a kalapba még az Allroad Quattrót, az elsőt? Miért? Hát 4 kerék meghajtású, igen. Emelt, légrugós. Mondjuk ez a légrugó kicsit ellene is szól, tehát egyszerre mellette és ellene, és az rettenetes kehesség, a durva megbízhatatlanság, de egyébként alapvetően nem én szervizelem, akkor támogatom az Allroad Quattrót. Nagyon kívánatos tárgy, ez kétségtelen, de Mióta kívánsz te Allroad Quattrókat, ne haragudj. Másnak? Ja! Nézzük meg, árnyalja a képet legalább. Jó, árnyalja a képet. Most, hogy én lobbiztam a szortimentbe a C5-öt, meg kell, hogy állapítsam, hogy az a legkevésbé kívánatos, így ránézésre, de hogyha most el kéne hajtanom, akkor továbbra is habozás nélkül ezt választanám, és ezt félteném a legkevésbé a lopástól. Én arra emlékszem, hogy amikor annak idején új volt a C5, és én írtam még a tesztjét, és ez emlékszem, milyen nyomasztóan nagy autónak tűnt? Hogy ez egy félelmetesen nagy autónak tűnt, és ezt mekkora? tudta először azt, hogy így letérdel a hátulja, hogy bepakolhass. Ó Istenem, de csodálatos volt! Ha az ember operatőr, mégis milyen más érzés úgy leülni, hogy beleülni egy autó hátuljába, ugye, hogy szépen kényelmesen színbe jön. Kívülről ez nekem váratlanul gusztusos, minél tovább nézem, annál gusztusosabb. Valahogy megkedveltem, igazából tudnék vele élni, muszáj ráépíteni azt az istenverte tornyot a tetejére? Nem minden szituációban használhatjuk a tornyot, ugyanis közúti használatra teljesen alkalmatlan annál teszi a torony. Viszont szeretnénk rá kiszerelési pontokat, ahol egyéb más helyre fel tudunk szerelni még ilyen lengés csillapított kamerát. Minél magasabb egy futómű, annál jobban ki kell keményíteni, hogy ne boruljon fel az autó, tehát annál erőszakosabban ráz, aztán néha megcsinálják úgy, hogy ezt nem is lehet észrevenni, csak nagy kérdés, nem emlékszem, hogy ez olyan-e. Hű, de szép a belseje azért.
Ez egy nagyon-nagyon szép belső autó. Igen, ez a kockás húzat, ez mennyire egy jól kitalált dolog. Utána olvastam az Allroad népítélteknek, és amit kiemeltek az az, hogy az egyébként magasságállítós, szintszabályzós, légrúgós futómű menetrendszerűen tönkre megy, és van a nagyon drága gyári, a nagyon drága jó minőségi utángyártott, és az összes többi, ami reménytelen szemét és újra szétesik. Azt kell tudni ezekről a fárt autókról, vagyis hát egy olyan fárt autóról, ami nekünk az ideális. Amikor mondjuk pályán közlekedünk, és mondjuk te mész gyorsan egy autóval, akkor te mindig az ideális ívet találod meg. Viszont mi, amikor követünk, akkor nekünk tökre nem az ideális íven kell menni, tehát tök máshol, ahhoz, hogy jó legyen képileg. És ezért nagyon fontos az, hogy egy agilis jó jármű legyen, amivel ezeket a kihágásokat úgymond vissza tudjuk korrigálni időben, és tudjunk még egy kicsit határon autózni még jobban. Miért lóg egy vaníliás illatosítót a fárt rollereden? Hát, mert menő. Elnézést! Én is kérek párakaput. De igazából Dánielt kell jól tartanunk, mert most van utoljára jó dolga, ugyanis nem sokára ilyen, ez fog vele történni megállás nélkül, ugyanis következő versenyszámunk a slalom verseny. A lényege, hogy itt van egy tesztautó, amit teljesen életszerű megpróbálni egy forgatás során valahogy kamerával feldolgozni tudni. A feladat az, hogy 3 darab fártkocsi jelöltünk elindul a szlalompályán, 5 másodperc előnyt kapnak, mint nyulak. Utána elindul egy referenciasofőrrel a Mustang, és az a kérdés, hogy a Mustang mikor éri utol, illetve hogy melyik autó ér előbb vissza a starthoz, és hány másodpercet adnak egymásnak. A futóművet gyorsan leeresztem, hát ez relatíva gyorsan, hát kicsit lassan ereszkedik, de biztos, hogy kapunk egy kis plusz stabilitást, és hát akkor indulunk is. Felpörgetett motorral kezdem rutinosan. Jók a képek, Dániel? Nagyon kitűnő! Kicsik a versenyző vérvonal odállt a Mustangban egy kicsit. Nehagy! Nincs képbe! Lehagyott, kiment a képből. Indulhatok? Van hely a fejemnek. Igen? Igen, ez tágas. Ó, Dániel fejének van hely. Ez tágas, kényelmes. Ó, Jézus! Jézusom, nem erre számítottam. Én se! Majdnem kiestem. De hát tudtad, hogy megyünk. De nem gondoltam, hogy egy ilyen... Jézusom, hát ez Ilyen nagyon repülőrajtot dinamikus. veszünk. Hát ez hogy van? Hogy és miért? Ez megy, mint az állat. Ez odaverte az Audi. Azt a mindenit. Hát ez nagyon gyilkos volt. A 2 literes szívó benzines valami penetráns módon jól megy, és igazából az autó is elég stabil. Hogy vagy, Dániel? Igen, rendben, csak a Magic Arm, vagy az eszközünkben kint. Mi az? Ez akkora, annyira tágas, hogy nem tudok a helyemen maradni. Nagyon tágas. Néha jó, ha valami szűk. Hatékonyság szempontjából eddig az Audi. De miért? Ott tudtam dolgozni, itt nem. Elindulás veszélyes, mert kiesek. Mint amikor Jónás azt mondja, jó Istennek legközelebb küldj egy szűkebb endőjű cethalat, drága uram, mert ebben nekem nagyon sok a hely. Hűha! Dániel, ennek az autónak a sebessége meghaladja a futómű képességeit már, amennyiben úgy értem, hogy hogy ez egy gyors autó. Hűha! Igen. Alkalmas a feladatra.
Szeretnél egy ilyen gyors autóban dolgozni? Amennyiben sok gyors autót kell felképezni, igen, szeretnék. Nem, amit akarunk az az, hogy szlalomozzunk. Tehát, hogy mennyire agilis igazából meglepően egyben van a futómű. A versenyszellem elhatalmasodott rajtam. Látod, győztünk, tudom, hogy nem erről szól. Ez a, elvettem a gázt a cél előtt, na nem baj. Így is nyertünk. Hát igen, hibára késztettük. Nálam megvan a győztes. Két nagyon nemes ellenfél volt, de sajnos ez ellen most már nem tudok mit felhozni. Ez egyszerűen mindent visz. Hogy ez az, aminél a motorerő az lényegesen nagyobb annál, mint amit büntetlenül megcsinálsz a futóművel, ugyanakkor azonban váratlanul egyben van a futómű, tehát amitől féltem, hogy ez egy emel dolog, nem is nagyon ráz, és valami elképesztően lehet vele jönni-menni. Félelmetes, szerintem itt hagyjuk abba. Az Audi-nál volt 1.06 a különbség, a Citroennél volt először 3,5 és aztán ez lement 2-re. Igen. Az Audi-nál mind a kettőnél kb. Ez volt az idő, és az Outlandernek ugye egy hasznos mért ideje volt, ugye már a Mustang leesett a pályáról, igen. Az 0.4 volt. Nehéz elképzelni, de ez a tárgy, ez ténylegesen alkotó munkát végzett, meg is mutatnánk, hogy hogyan. Dániel, kérlek foglald el az operatőri helyet. Igen, sajnos az a helyzet, hogy körülbelül 2 éve nem használtuk a járművet, mert közúti forgalomra teljesen alkalmatlan. Tehát kezdődik azzal, hogy jobb kormányos, be van bukócsövezve, van egy irdatlan torony a tetején, egy kránnal. Ez az egész dolog, ezt át akarjuk majd tényleg tenni a másik autóra, az újra. Igen, abszolút. Így, ahogy van, ezzel a drúsnya kockával együtt? Az a helyzet, hogy ez a rúsnya kocka, ez egy motorház. Az a motor fog itt dolgozni, ami a forgatásért fog felállni. Ami jelenleg Dániel bicepsze. Egy lengéscsillapítót szerelünk ide föl, ami ezt a mozgást csillapítja, és ide alulra kerül egy plusz rezgéscsillapító, ami gyakorlatilag ezt a fajta remegést, ami az autóból elindul, és mondjuk a krán végére teljesen felerősödik, azokat valamennyire elnyeli, és alá pedig jön egy aktívan stabilizált kamerafej, ami motorok segítségével, ahogy dől a horizont, tehát ahogy dől az egész szerkezet, visszaszabályozza a kamerának a horizontját egyenesbe. És belül lesz egy operatőr, hát Dani mondjuk mozgatja a kránt, és lesz egy operatőr, aki forgatja a kamerát, buktatja a kamerát, és lesz még egy fókuszpuller, tehát ez már 3 ember. Tehát ez kicsit olyan lesz, mint egy tankban, van, aki vezeti a tankot, van, aki mondjuk az ágyú célzásáért felel, és akkor van, aki pedig mondja, hogy mit kell csinálni. Így van, és plusz ugye beül még egy rendező és a sofőr. Ez nem egy sportverseny volt, tehát itt igazából nincsenek vesztesek, és mind a 3 autó nagyon jó volt. A megosztott második helyzet 2 autó egyenesen kiváló, de most hát nem ezeket fogjuk választani, hanem az első helyzetet, amelyik... A Mitsubishi Outlander egy olyan kameraszállító fártautó, ami a lelke mélyén egy legendás rally világbajnok Mitsubishi Evo, és ez egy annyira jó kombináció, hogy nem tudtunk mást mondani, mint hogy győzött. Egy számunkra is elérhető példány megvásárlása nagyon szépen pontot tenne ennek a folyamatnak a végére, de valójában a megvásárlás itt nem egy pont valaminek a végén, hanem talán inkább pont az átépítés parttalan szívásának a kezdete. Egyetlen nagy feladat hárul ránk. Találni kell egy ilyet olcsóbban, mint a magyarországi felelési árak, ez ugyanis meglehetősen drága tud lenni. Most indult el a parttalan szívás. A cuki kis MX-5-ösünk utolsó útja szerencsére persze nem a roncstelepre vezet, hanem a bukócsőben nem maradhat, a krán lejön róla, és sportos autóvezetést fog tanítani érdeklődő fiataloknak versenypályán, ami végül is egy egész szép nyugdíjas állás egy roadsternek.
és bukólámpájának sziluettje és váltójának kapcsolási érzete szívünkben örökké élni fog. Kell találnunk egy Outlandert, hiszen az Outlander nyerte a Fárdautó kerestetik összehasonlító tesztünket. Ez egy nagyon ritka autónak a rettenetesen ritka alvariánsa. Hát az a helyzet, hogy Magyarországon nincs jelenleg eladó Outlander Turbo. Fölmentünk a nagy német használt autókeresőre, és nyomhatnánk egy összeurópás keresést. 10 találat. 10 darab találatunk van. Én azt szoktam javasolni mindig, hogyha valaki külföldön vagy egyáltalán használt autót akar venni, hogy nézze meg a teljes kínálatot, ami a mi esetünkben 4000 néhány száztól 8500 euróig. Nézze meg, hogy ennek kb. Hol van a közepe, ami a mi esetünkben ez a 7000 euró tája, és ott reális, normális autót találni belőle. A közgazdaságtan unásig ismert közhelye, hogy nincs ingyen ebéd, továbbá nincs igazán hülye eladó. Szóval ami nagyon olcsó, az általában rossz. Ami nagyon drága, az nem feltétlenül annyival jobb, mint amennyire sokra tartják. Nekünk van 6000 eurónk összesen arra, hogy megvásároljuk, és kijavítsuk az esetleges hibákat, ami mondjuk egy 6500 eurós vételár mellett is keletkezhet akár. Ezt más szavakkal úgy fogalmazhatnánk meg, hogy nincs pénzünk erre az autóra. Nincs rá pénzünk, így van. A mindenből kilógóan nagyon olcsó hirdetés 4450 eurós kikiáltási ár. Abból azért lehet alkudni még. Tudom, hogy a képek azok sok minden elrejtenek valójában. Semmit nem lehet megmondani, igen. Semmit nem lehet megmondani, de a kirívó, amit kép alapján látunk, az nincs rajta. Nincs. Figyelj, akkor mehetsz el az autóért, ki tudod olvasni a helység nevet, ahol van. Szczecinska. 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 Zieleniowo Kolobzseg. Ez egy... Kolobzseg. Egy polszki micu. Az a Balti-tenger lenne? Az úgynevezett Balti-tenger, igen. Az Lengyelország majdnem a legészakibb pontja. Hát ennél érdemben nem nagyon lehet északabbra menni Lengyelországban vízi jármű nélkül. 11 óra 47 perc. Személyautóval. Személyautóval, megállás nélkül, úgyhogy senkinek se kell pisilni, nem eszik. Figyelj, ez egy kiváló misszió. Megtetszett, sikerül? Eladtam Nem, de tényleg, tehát, hogy most mi baj lehet? Tökéletes végszó. Hát akkor jó utat kívánok, azt hiszem nem is tudnék ehhez várni. De nem, hogyha nagyon rossz, akkor legalább megmutatjuk a nézőknek, hogy miért nem szabad ilyet csinálni. Igen. Viszont ha nem vesszük meg, akkor nem lesz. Igen. Egyfajta közszolgálati jelleggel tesszük tehát tönkre mi a saját életünket, hogy láthassák, hogy hogyan nem érdemes ezt csinálni. Itt vagyunk Budaörsön, este 10 óra van, és egy hatalmas önszivatásra készülünk. Ezzel a járművel fogunk 1200 kilométert utazni a Balti-tengerig, Kolobzseg városába. Hát meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Minden esetre jó utat kívánunk magunknak. Kényelmes. Megy ez. Beleültök, zögykölöttök, először jön az a fázis, hogy fáradtak vagytok, de jó buli. Megtettünk több mint 500 kilométert, körülbelül az utunk felénél járhatunk, közben kivilágosodott, és a remek, rázós cseh autópálya után végre, mire átértünk Lengyelországra,
addigra megélénkült a forgalom, úgyhogy továbbra se tudunk haladni. De az elhitott cél érdekében ez egy nagyon kicsi áldozat jelenleg, amit most megteszünk. Utána jön az a fázis, hogy elviselhetetlenül hangosnak érződik, és minden nagyon zsibbad, és a mélyvénás trombózis miatti aggodalom felüti a fejét. Aztán jön az, hogy elkezdtek azon gondolkodni, hogy kinek az ötlete volt, és hogy nem lehetne az illetőt a tréler mögé kötni. Igazából alig várjuk már, hogy odaérjünk, de csak azért, mert kíváncsiak vagyunk, hogy milyen az Outlander. Ez persze valójában hazugság, borzalmasan solyog a hátam, és az összes ágyikonos táblánál elképzelem azt, hogy milyen jó lenne tosztatni a tagjaimat, borzalmas. Minden tiszteletem a fuvarozóké. És akkor jön majd az óvatos letargiába csúszás, ami jó esetben, még mielőtt valamelyikőtök megölni a másikat, kitart odáig, hogy megérkeztek a célterületre. Az összességében nem hangzik rosszul. 16 óra kinkeserves zöldkölődés után és megállás nélkül vezetés után megérkeztünk Holopzsák városába, hogy megtekintsük ezt. Ne maradjatok le titkos részeinkről. Elrohadt, Kigyulladt, összetört, meghalt a motorja. és most feléled. Hány éves az autó? 74? Akkor mi van? 1975-ös a forgalmi szerint, épp csak az eleje volt egy kicsit törött, és így kapta ezt a csodálatos pályaverseny autókra emlékeztető kötényt, amitől most hangyásznak néz ki. Mindenféle nyűgök voltak vele, úgyhogy leraktam egy csomádi kertben. Rájöttem, hogy versenyautót kell belőle készíteni. Nagyjából 5 év munkát, 3 infarktust, és az egész emberiséget gyűlöltem meg a folyamatban. A Hungaroringen nemzetünk Grand Prix pályáján veretett, 2.06-os időt ért el. Jött egy herceg, felébresztett a Csipke Rózsika álmából, és kigyulladt! Higgyék el, a hangyász élt már, és megint élni fog. Valószínűleg nem is utoljára. És milyen aranyos már, és milyen szép. Heroikus hangyászhenkölés csütörtök esténként 10 órától. Kizárólag a Viaszat 6 műsorán. Nagyon szép, bár egy kicsit bemattult már az idők során, de ez nekünk csak jó, hiszen úgyis majd mat lesz. Azért jöttünk ilyen messzire érte, mert ezt a típust összesen 2 évig forgalmazták Európában, és nagyon keveset adtak el belőle. 14 literes fogyasztást jósolnak hozzá. Ez nekünk mindegy, egészen véletlenül. Kulcsa is. Dániából való egyébként az autó. Van rajta 1-2 rozsdás elem a motortérben, de ezeket könnyen lehet cserélni. Na mit mondasz, György, vigyük a Tomicunak? Szupi! Akkor tegyük fel a trélerre. Körülbelül 1000 kilométerre Budapesttől megálltunk, mert nem bírtam tovább a vezetést. Néhány órával később van. Kérem állapítsák meg az arcomról, hogy olyan mennyire lehetett jó aludni az Outlanderben. Megcsináltuk a bulit. Az a helyzet, hogy hajnali 2-on elindultunk volna haza, és a tréleren rajta maradt a gyújtás, és lemerült az aksi. Ugye van egy másik járművünk, amiben meglehetősen kevés a benzin, minden alatt van. Találtunk egy darab piros pickup kábelt, és van a csörlőnek egy pozitív pontja. A negatív kábelt azt szétvágtuk az első segélydoboz ollójával, és felvezettük ide. És most azon keresztül töltődik vissza az aksi. Én nagyon bizakodom, hogy be fog indulni. Mehet. Ilyen győzelem! Hazamegyünk! Hazamegyünk! Az utolsó csepp benzinjét áldozta értünk. Köszönjük szépen!
megérkeztünk. Nézzék meg, hogy 48 óra és 2400 kilométer után egy ember hogy néz ki, és ezzel szemben a Mitsubishi hogy néz ki egy ugyanilyen út után. Mit tettem? Mit tettem? A rettegés az látszik az arcomon, ugyanis az van, hogy mindig nagyon izgalmas dolog használt adatot vásárolni, de használt adatot vásárolni igazából látatlanban, külföldről, a kínálat legaljáról, úgyhogy már a képek alapján is egy kicsit lehet, hogy hogy bárki, ha megkérdezné, hogy csináljon-e ilyet, azt mondanám, egy góta, ne csináljon soha. Nézzük meg. Ez valami neppertrükk, hogy a szebbik oldalát állítottátok az utca felé. Minden vonala ilyen, mint amilyennek a gyárban meghúzták. De hogy ez például olyan, hogy ez alapján a párhuzamost szemléltetni lehetne egy általános iskolai geometria könyvben. De hát ez nem is reménytelen. Ez egy nem szétült ülés, ami nincs kikopva, egy darab cigarettázós kiégetés nyom pont az ivarszerv előtt. És ebben a pillanatban elindultunk. Átmegyünk egy fekvőrendőrön. De szépen lépte át. Ugye ez nagyon fontos volt nekünk a forgatások szempontjából, hogy lehetőleg azért ne rázzon nagyon, és hogy legyen egy kicsit magasabb, hogyha le kell mennünk valamiért az épített útról, akkor ott is boldoguljon. Tekintsük meg, hogy megy. Adok egy padlógázt. Hát nem megy nagyon jól. Szépen elkezdett erősödni egy pillanatig, de aztán utána egyszer csak a nagy sűvítést nem kísérte menés. Lassítunk, és ilyenkor leáll. Szerintem klímával ráengedem a kuplungot, és újra is indul. Klímával nem tartja az alapjáratot igazából ez a tünet. Már is tök jó hír, hogy alig néhány másodperc kellett, és így eloszlott a füst. Nagyon sok ilyen lecsapódott olajpára van mind. Arra tippelnék, hogy a szelepfedéltől folyik, de mivel most onnan nem látunk egyáltalán friss olajfolyást, és láthatóan szépen kimosták azért a motorteret értékesítés előtt, ezért hát én a szelepszerszíményre tippelnék. Láttunk már ilyet, előfordul nagy kilométernél. Én azt tudományoskodtam, hogy nem lehet-e, hogy ez valahogy összefügg az erőtlenséggel, és hogy valahol kifújja a már eleve összeolajosodott levegőt, és hogy az így az fújja szét a szmötyit. Kétségtelen, hogy van egy érdekes hangja, ami talán nem kellene egy ilyen szériaautón legyen. Nyilván a töltőnyomás sem az igazi. Nem. Hát érezhetően nincs az a teljesítmény. Elkezd megjönni, és aztán így ellaposodik, és így marad, és utána így van. Mindenképpen azzal kellene kezdeni, hogy ezt a tömítetlenséget meg kellene vizsgálni, illetve biztos vagyok benne, hogy lesz olaj a rendszerben. Röviden összefoglalnám. Hogy ki volt ez az állat, és miért csinálta ezt? Ott van a kanyarstabilizátor, annak a kis kutyacsontja, a szilentekkel ráfújva, a kormány összekötő vége, a gömbfejek, a lengéscsillapító szára, az egész gátló nem is csak a szára telibe van fújva, ott a fékek mögött a csonkálvány, tényleg minden, amit értek, azt telibe fújták vele. Ez egyszerűen arról szól, hogy ha van egy kis vakrosda az autón, az autó alján, akkor azt sokkal jobban szeretik valami egyszínű, fekete, csillogó dolognak nézni az emberek, mint hogy igazán rozsdának, pedig elfért volna itt a rozsda. Alapvetően úgy tűnik, hogy nagyon komoly probléma nincs az autó alján. Tehát itt igazából az látszik, hogy nem a reménytelen vacaknak az elfedésére fújtak le mindent, hanem inkább eladás könnyítő jelleggel, hogy ne kelljen elmagyarázni, hogy az, hogy egy autónak 300 000 kilométeres korában felszíni rozsda van az alján, az nem feltétlenül tragikus, ezért inkább úgy döntöttek, hogy lefújják, így elmagyarázni nem kell, viszont az egész egyrészt undorító, másrészt szörnyű rajta dolgozni, harmadrészt azért nagyon sok mindennek ez nem tesz igazán jót. Kíváncsi lennék, mennyire tiszta a légszűrő, vagy mennyire szennyezett. Nézzük meg, figyelj, ezt ki tudom nyitni az értek. Nézd, ez a mocskosabbik oldala, ez meg a tiszta oldala, és ez annyira gyanúsan tiszta, hogy szerintem kiporszívozták ezt is eladás előtt. Így van. Ezek szerintem sókristályok. Megkóstoltad? Megkóstolom, igen. Ugye közelről is sókristályszerű, és teljesen egyértelmű, nem kell gondolkodni rajta. Ez rendes só. Valóban. Tehát ez tengeri só, ami az úgynevezett vízkár.
felé mutat. Total Car Showműsor! És a shownak folytatódnia kell. Folytatódnia kell, igen, hát akkor, ahogy ugye láttuk bizonyos nyomait mostanra a sós víz okozta pusztításnak, és láttuk, hogy az ilyen lemezből préselt dolgokkal mit tud csinálni, de vajon mit csinál valami egy kicsit erősebb a lemeznél? Például mondjuk egy kipufogó csonkot tartó anyával. És kézzel foszlik le az anya. Aminek most a kiszedése zajlik, az a légszűrőház és a légszűrőház alján lévő légtömegmérő, aminek az a funkciója, hogy megméri a motor által beszívott levegőt, és onnan tudja a motorvezérlő, hogy mennyi benzint kell befecskendezni. A légtömegmérőbe azért akarunk belekukkantani egyrészt, hogy megnézzük, hogy a szemre milyen állapotban van, meg mennyire tűnik egészségesnek. Másrészt, hogy például mennyi roncsolódás látható esetleg ott is, vagy elszennyeződés a víz következtében. És akkor ott látod a légtömegmérőben van egy kis olaj is rögtön. Ez egy alig több mint 10 éves autó, aminek nyilván semmilyenek se kéne ilyennek lennie, ha csak nem lett volna kitéve egy kellemetlenül korrozív folyadéknak, mint amilyen a sós tengervíz. Itt az aljában, ez valóban motorolaj, ami a turbóból tud ide kerülni csak. Az, ami most történik, ez a finom újazó manőver, ez a turbófeltöltő tengelyének a lógását, a játékát próbálja ellenőrizni, mert minél inkább mozog, ugye annál kopottabbak egyrészt a csapágyak, másrészt annál reménytelenebb tömíteni, és annál valószínűbb, hogy olajat húzzon keresztül, de nem. Kellemes. Ahhoz, hogy ez az autó üzembiztosan működjön, ahhoz mindent, ami most látványosan szét akar pusztulni saját magától, azt valószínűleg le kéne szedni és vissza kéne rakni dolgokkal, amik aztán később is oldható kötést jelentenek. Tehát azt lehet látni, hogy nincs a motortérben lényegében egy darab csavar sem, ami eredeti funkcióját be tudná tölteni. Mire ez a motor visszakerül az eredeti állapotába, már mindenki úgy fog rá gondolni, hogy csak menjen. Nagyon szép és nagyon szomorú végszó ez mai adásunk számára. A klímahűtő az határozottan az öregedés jeleit mutatja. Ez már így annyira nem jó. Ez volt valaha a klímahűtő. Hát békeporaira, azt hiszem. És előkerültek a gyújtótrafók is. Még láthatóan innen nincsenek rossz állapotban, de hát aztán majd kiderül. És a lambda szondának a végét kellene kiszabadítanunk innen. Hoppá. Itt már ezt valaki egy kicsit összegányolta. A turbó kompresszorházából hiányzik a menet, és egy sima, egyszerű átmenő csavarral volt összefogatva. A turbó elválasztása a kipufogó csomagtól úgy néz ki, hogy teljes kudarcba fulladt, ezért most meg kell próbálkoznunk azzal, hogy a komplett kipufogó csonkot a turbóval együtt levesszük. Ilyet nagyon ritkán látni, hogy egy 12-es kulcsnyílású anyából ennyi maradt. Rápróbálok, hogy elindulhat-e. És elindult, megörülök. 2. Na, ez nem indul el. De ez is elindult. Jaj, de jó, minden egyes elinduló csavar, ez egy siker. Úgy néz ki, hogy ez is meg lesz, és melegítés nélkül. Ez már a miénk. És ez már nem bírta ki. Szépen tőcsavarral együtt kijött. Már ő sem az igazi. Az a szerencsétlen helyzet állt elő, hogy képtelenség hozzáférni a kipufogó csomag alsó csavarjaihoz. Így erőszakot kell alkalmazni. A túlzott erőszakoskodásnak sose lesz jó vége. Ez az egyébként nagy szakító szilárdságú csavar egyszer csak beleszakadt. És megvan. És ami jó hír,
a beleszakadt csavar vége ott látszik. Úgyhogy lesz egy kis esélyünk arra, hogy kiszedjük. El sem hiszem. Végre itt a kipufogó csonk. És itt vannak a kipufogó nyílások. Sajnos egyetlen egy tőcsavar bele volt törve. Itt eltört. Erre most majd valamilyen megoldást kell keresni, és ki kell szenvedni onnan azt az acél tőcsavart az alumínium hengerfejből nehéz lesz. Amíg én a csavarokkal küzdök, addig nézzük meg, hogyan tér vissza a sósvíz áztatta turbóba újra az élet. Megkaptuk a Tomitól a turbofeltöltőt, ilyen állapotban van, 5 darabba kaptuk be, ám ebben az állapotban igazából nem lehet semmit megállapítani rajta. Azt, hogy elég hosszos, elég dzsuvás, erre csak azt tudom mondani, hogy ez nem ijesztő, ez a korának megfelelő állapotban van. Minden további vizsgálathoz szét kell szednünk teljesen a turbofeltöltőt, és utána megnézzük pontosan az állapotát. Eltisztogatunk mindent. A helyzet nem olyan rossz, mint amilyennek kinézett elsőre, hanem sokkal rosszabb a helyzet, ugyanis van 2 alkatrész, amit mindenképpen cserélni kell. Ezen egy lukkal több van, mint amit kellene, ezen meg egy kicsivel kevesebb anyag, mint kellene, viszont van jó hír is, ugyanis ezek vannak raktáron, természetesen a turbónak a csapágyait és minden kopó alkatrészeit, azokat kicseréljük újra. A következő munkafázis az a szemcseszórás lesz. És utána jön a turbofeltöltő egyensúlyozása és összeszerelése. Találtunk egy apró kis hibát itt a turbinaházon, itt egy perssel kimozdult a helyéről, egyszerű hegesztéssel korrigáljuk, javítjuk. És ennyi az egész, már kész is. Elkészültünk a munkával, következő lépcső az, hogy összeszerelitek, és vigyázzatok, hogy meg is tudjatok állni az autóval. Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert Jáva népnek nincs hazája. Új évad minden csütörtökön 10 órától, kizárólag a Viaszat 6-on. Szeretettel köszöntjük Önöket abból az alkalomból, hogy nagy, egyenletes lábmozdulatokkal hajtani kezdtük azt a bizonyos rollert, és most visszakanyarodtunk az autóhoz, ami azóta egy kicsit kevesebb darabból áll. Hova kerültek ezek a dolgok? Ki kellett szereljük a hűtőt belőle, mert elég komoly problémák voltak a kipufogó tőcsavarjaival. Megkérdezhetem, hogy miért van tele vasreszelékkel az egyébként is egyszerre rozsdás és szutykos motortér? Az egyik tőcsavar bele volt törve, kénytelenek voltunk kifúrni belőle, de ezt már valaki ugyancsak megpróbálta egyszer, kevés sikerrel, és sikerült belefúrniuk a hengerfejbe. Ezek azok a mondatok, amiket idézenek majd föl magukban, amikor használt autóvásárláskor úgy látják, hogy valamelyik érdemben olcsóbb, mint a többi. És azon tűnődnek, vajon miért? Vajon azért, mert az az idős vidéki házaspár, akik csak ünnepnapokon használták, és akkor is csak nagyon rövid utakra,
tükörsima aszfalton, és a bácsi mindig negyed órán át melegítette, mielőtt egyáltalán kihajtott a garázskapu, hogy talán ő nincs tisztában rendesen az autók értékével, és ezért adja olcsóbban. Nem ezért, hanem mert szét van rohadva miszlikbe, és már megpróbálták megcsinálni, de attól is csak szarabb lett. Azért. Akkor itt meg is ragadnám az alkalmat, hogy akkor a tőcsavarból ennyit került megmentenünk és kiszedjünk a hengerfejből. Dióhéjban itt tartunk, betettük az új tőcsavarokat, sikerült mindent megcsinálnunk, egyelőre nem adtuk fel, hogy ebből egy jó és erős motor legyen. Most jön ilyenkor az unalmas, hétköznapi munkarésze ennek a dolognak. Végrehajtunk rajta egy 90 000 kilométeres szervizt, lecserélünk minden olajat. Illetve a szűrőket, amiket még itt találunk. Ez egy pollenszűrő. Így van, vagy kabinszűrő, vagy utastérszűrő. Ha már lekerült a vezérlésről a fedele, akkor én csak itt teljesen szórakozottan itt ezt így nyomkodni kezdtem. Ezt már te csináltad ilyenné, vagy... Nem, sajnos az hiba. Itt azt láthatod, amikor az úgynevezett feszítőpatron, ami az egész rendszernek egy dinamikus feszítést ad. Tehát az azt jelenti, hogy ez alapvetően nem egy mechanikus patron, hanem egy nyomás alá helyezett kis pici patron, ami azt hivatott megakadályozni, hogy a szíj ezt kezdje el csinálni. Így, ez a vezérlés osztály, ez az a patron, amit emlegettél, hogy ez pusztult már el a mi autónkban annyira, hogy ettől maradt ez a nagy játék a vezérmű szíjban. Turbócsere. Gyertyákat kiszedted már? Igen, kiszedtem a gyertyákat, határozottan. Azokon is látszik valami riasztó, vagy azokon nem? Hogyne, határozottan ugyanezeket a problémákat. Hogyne! Zöldes, sárgás árnyalat ez, ami egy picit veszélyes. Igen, hogy ez nem az a tipikus őszbarna, amit mondani szoktak, hanem ez egy ilyen egészségesebb, kicsit olyan, mint a földből nő neki. Azt még mindig nem tudjuk, hogy esetleg milyen furcsa üzemanyaggal mehettek, és volt-e benne valami bármilyen adalék is, mert nyilván bármilyen adalékot teszel az üzemanyaghoz, az valamilyen furcsa dolgot fog okozni majd, főleg a gyertyán. Van még egy kis önindító gyengeségünk is. Ez itt a fékosztály, kérem tekintsek meg a dolgokat, melyeket előkészítettünk. Ez itt az első fékbetét. Első fékbetétként egy olyan darabra esett a választásunk, ami a hagyományos utcai használatnál valamivel sportosabb, tehát a fékbetét ugyanakkora, a gyári helyre kerül, viszont ez itt a súrlódó felülete, az egy kicsit agresszívebb, és ezért egyrészt harapósabb, másrészt olyan anyagból van, ami jobban bírja a hőt, tehát hogyha többször egymás után meg kell állni, anélkül, hogy becsapódna az ember a forgatott nagyértékű gépjárműbe, akkor nem fog túl melegedni. És ez pedig az első tuning alkatrészünk. Gyári légszűrőházba való sport légszűrő betét, ami egyébként valamivel talán kevesebb teljesítményt veszít el, mint egy hagyományos papírszűrő, de ez igazából részben elhanyagolható, részben az ember úgy se bírja ki, hogy ne csináljon már valaki még kis minimális piszkálást. Így van. Nagyjából egyelőre dióhéjban úgy tűnik, hogy ennyi. Ez csupa olyan dolog, amit egy egészséges autón is érdemes volna lecserélni használt autóként, ha megvásároljuk, tehát itt most ebben nagyon kevés a nagyzolás, ez nagyjából ez az alap. Így van, pontosan. Tomitsu zseniális munkát végzett, a motortér fantasztikusan néz ki, rá se ismerek. Az autó esztétikai és funkcionálisan esztétikai átalakítása következik. Hogyha forgatásra használjuk a járművet, tehát hogy kamera van rajta, a másik járműről vagy a témáról visszatükröződik maga a követő jármű, kap egy mat fekete fóliázást. Miért választanak fóliázást az emberek a fényezés helyett? Legtöbbször azért választanak fóliázást, hogy egy egyedi színt kölcsönözzenek az autójuknak, ami 0 kilométeres autónál is előnyt jelenthet. És nem sérti fel a régi fényezést. Nem, hogy nem sérti fel a régi fényezést, de megóvja akár pár év múlva, 5 évvel később is, sérülésmentesen el lehet távolítani a fóliát a gyári fényezési autóról. Az autó alapos mosása után egy nagyon alapos zsírtalanítás, és elkezdjük a fóliázást.
a megfeszített anyagot, mikor a végleges helyére pozícionáljuk, mindig visszavesszük, és feszültségmentesen rakjuk a helyére. A daron kívül szeretnénk más helyekre is elhelyezni kamerát a kergetőkocsin. Ezeknek a kiszerelési pontoknak az elkészítését fogjuk megmutatni, amíg a fóliázás zajlik. Krisztián azt mondta, hogy lemaradtam a látványos részekről, most már csak a nehéz van hátra. A technikás. Rosszabb az átlagnál? Nehezebb ezt fóliázni? Mint... Nem rosszabb, de picivel technikásabb. Mindig megy ez a matfólia? Hála az égnek annyi különböző új mat szín van már, hogy még mindig megy. Tehát a mat feketéről szokunk le lassan. Úgy kell fóliázni? Én ezt hallottam, hogy szappanos vízzel bekenni és azt kinyomkodni alóla? Nem, az a 70-es évek végén kifújt, amikor még ablakokat fóliáztak. Már picit fejlődött a technológia. Ezt abból is gondolhatnám, hogy nem látok tocsogni szappanos vizet az autó alatt. Igen, ez is egy bizonyíték. Vannak úgynevezett könnyen telepíthető bubble-free, buborékmentes fóliák. Az hogy tud buborékmentes lenni? A telefonra nem tudok felrakni egy képernyővédett buborékot nélkül, pedig az csak ekkora. Hogyha megnézzük a fólia ragasztós felét, akkor ilyen mikrobarázdákat látunk. És ezek a mikrobarázdák, ezek pont azért jók, mert ezek között ki tud szabadulni a levegő a fólia alól. A kameradarú elektronikáját és mechanikáját szeretnénk megvédeni az időjárási viszontagságok ellen, ezért egy speciális burkolatot készítünk rá, jöjjön egy kis iparművészet. Nagy sebességnél már a légellenállási tényezőkre is gondolnunk kell. Itt van egy hosszú kránunk, aminek van egy hosszabb és egy rövidebb oldala. Gyakorlatilag egy vitorlát kell készítenünk a rövidebbik oldalra, hogy ugyanakkor a felületet gyártsunk, amiben a szél ugyanúgy bele tud kapni, és ezt a légellenállást ki tudja balanszírozni, hogy a motorok minél kevesebb munkával tudják helyben tartani a kránt. Fólia összevágásnál mindig fénytörésnél vágjuk a fóliát, ezáltal nagyon nehezen vagy egyáltalán nem észrevehető, hogy átfedés van két anyag között. Tető, gépháztető, hátsó ajtó, pikpak megvan. Tehát a nagy felületek, nagy sík felületeket viszonylag egyszerűen le lehet fóliázni. A kilincsnek a fogantyúját is le kell, vagy lehet. Ez le van fóliázva? Igen. Nem létezik ennél mattabb fólia egyébként? Mert ez egy kicsit én olyan selyemfényűnek látom. Nem, ez egy matt fólia, tehát ami ennél selyemfényűbb, tehát amit selyemfényűnek hívunk, az pont, hogy e között és a fényes között még egy átmenet, egy ilyen szaténfény. Tehát akkor ez a full lopakodó fekete? Ez egy matt fekete, igen. Matt autót a legnagyobb szívás lemosni amúgy is. Az összes rohadt muslinca, az mintha elpapittal ragasztották. Nem feltétlen. Először is, amikor egy matt autót lemosol, már a száradás alatt, amikor a víz lefolyik, itt nem lecsöpög és nem vízcseppek maradnak a felületen, hanem egész egyszerűen szétnyílik a vízes felület, és egyszer csak a száraz matt felületek lesznek rajta. Borzasztó könnyű takarítani, igen. Ma is tanultunk valamit. Most, hogy elkészültek a kiszerelési pontok, a fóliázás és Tomicu, ideje lenne kivinnünk pályára és kipróbálni a kergetőkocsinkat. Gyönyörű. Olyan lett, mint egy autó, mint egy kész autó. De én már kipróbáltam. De most már végre felismerhető, hogy ez talán 200 lóerőt is le fog tudni adni. Ez egy beteg, rossz szabott őrlégtömeg mérő? Igen, nagyon ritka alkatrész, ezért hirtelen nem is tudtam ilyet szerezni. Ezért beletettünk egy Evo 6-ost. Tudod, úgy kell
az így a kamerában, bármilyen ez a hajta vityár. A Total Car mindenben megmutatja a rossz példát önöknek, hogy tudják, hogy hogyan nem szabad. Nem veszünk használt autót a kínálat legaljáról, nem megyünk ki úgy külföldre értem egyszerűen, hogy nincs B-tervünk, nem tűrjük el, hogy rommá legyen rohadva, és egészen biztos, hogy miután összerakta egy még olyan jó értő szakember, azután tutira nem hozzuk el egyből, kipróbálatlanul egy versenypályára, hogy megnézzük, vajon működik-e. Na jó, vállaljuk el. Lepaddózom. Ajaj, hoppá. Vannak gondok. Nem ment rosszul, de volt benne egy kis torpanás. Ez nem a légtömegmérő miatt van még? Lehet ám az, igen, hogy az Evo 6-nak a légtömegmérő. Igen, az Evo 6 légtömegmérő miatt, sok levegő miatt esetleg. Aztán nincs elég anyag neki. Nem kap elég anyagot, amitől meleg, amitől kopog, amitől a kopogás érzéket elveszi. Igen, belerángat. Mi ez a hátulról jövős így? A csomagtartóban van a turbó? Nem tudom, de tényleg hátulról jön. És hát egyértelműen hátulról süvítés hallatszik be, amikor gáztad az ember. Ez nem a kipufogóz? Én nem tudom, mi ez. A csomagtartóból eszemeszetten fújtat. Ötletem sincs, hogy miért. Ugye egyébként nagyon különleges, tehát hogy legalább valami különlegesség van benne. Teljesen jól viselkedik a pályán, itt nem érzed benne azt, hogy gyúlik-málik. Elképesztően jó, hogy tényleg, hogy ez az autó nem nagyon dől, tök szépen mozog, az erejében még nem vagyok biztos, hogy motorfronton már tökéletesen kész lennénk, de úgy lehet átküldeni a sikánat, már komikusan jó. Egy frissen összerakott autóval, ami reménytelenül szét volt pusztulva, kijöttünk egy versenypályára, és nem gyulladt ki. Nem esett szét, nem romlott el, nem könyökölt ki egy hajtókar a blokk oldalán. Ez itt egy 450 lóerős BMW M4 Competition Package, ez itt pedig Outlander turbónk, ami kergetni fogja kamerával, hiszen ez egy kamerás kergetőkocsi, amit készítettünk. A rendezőnk megérkezett egy ilyen izével, amit rászerel az elejére az autónak. Az autót fölismerem. Igen. Ez micsoda ez? Egy úgynevezett gimbal, motorosan szabályzott vízszint tartó kamerafej, amit távirányítással tudunk mozgatni. Hirtelen irányt váltunk, akkor azt így elcsapja magát. Állandóan elcsapja a horizontot, akkor amikor kanyarodunk. Tehát akkor így elkezd így eltölni a horizontunk sajnos. Fogalmas sincs szegény kamerának, hogy hol van. Teljesen megzakkan ettől. Én nem tudok gyorsabban, tehát nem tudom nagyon rámenni, mert így is lecsúszunk az évre. Nekem egész jó volt, úgy érzem többször is kiadta az M4-jel. Ez az izé, ez nem mindig rám nézett, hanem inkább egy kicsit így. Ezt jól látod, az történt, hogy valószínűleg a motorok elmelegedtek benne, és ennek van egy ilyen vészfunkciója, hogy elkezdem ezt egy kicsit terhelni. Látod, elengedte. Tehát ez történt, és akkor teljesen meg is bolondul. Nincs stabilizálás, és egy idő után visszaállt. Na, az volt a második körben, hogy ez a helyzet előállt, és én az élőképen azt láttam, hogy így forog mindenfele, és hirtelen azt hittem, hogy leesett.
tehát óriási pánik lett rajta úrra. Utána azért mondtam a Bandinak, hogy egy picikét menjünk finomabban, mert ez a leges-legelső teszt, egész egyszerűen nem várhatjuk el tőle, hogy minden tökéletes legyen. Nagyon sok nagy erejű irányváltás van, ugye, amikor a versenypályán közlekedünk, és ennek során a szerencsétlen gimbalunk így és ilyen irányba akart aztán így állni, ezért folyamatosan ferde volt a képünk. Illetve az is hozzátett, hogy nekem nem valós idejű élőképen volt, viszont ezt később mindenképpen ki kell építenünk, mert mutatom a következő jelenséget. Ez nem maga egy élő monitor? Egy telefon segítségével a kameránk tud gépkapcsolatot csinálni, illetve amire ez az eszköz jó, az az, hogy hogy telefonáljunk vele. Fölhívja a rendezőt, a csaja. Szia, Brigi! Hello! Hello! Az ő csaja. Mizu! Éppen forgatunk, és benne vagy a filmben. Jaj, de jó! Akkor sok szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket, tartsanak velünk a legközelebb is. Bravo! Ezért rontottunk el egy csomó felvételt, mert amikor megpróbálnám elmozdítani a kamerát, akkor láthatjuk azt, hogy szakad. Ami, hoppá, most húzom el balra, látod? És nem történt semmi, és egyszer csak átugrott 90 foknyi. Igen, és már megtalálnám a témát, de akkor van egy akadás, és nem tudom, hogy hol engedjem el, tehát hogy hol állítsam meg a mozgást. Amit itt a terepen csináltunk, azok közt volt egészen jó. Ez történik, hogy a kameránk az stabilizálva van ilyenkor. Itt ugye nem azt nézzék, hogy ez itt hogy imbolyog, mert ez nagyon vonzza a szemed, de nem a platformot kell nézni, hanem hogy a kamera közben gyönyörűen egyenesen egy irányba mered, miközben minden irányba imbolyog alatta a platformja. Összességében elmondhatjuk, hogy a nagy dinamikai teszten az Outlander fényesen átment, hiszen ment a versenypályán, nem pusztult el, elfogadható sebességgel tudott rajta közlekedni, majd lejött a versenypályáról, és fölment a dombra, pont ugyanúgy, ahogy egy Range Rover, és lejött a dombról pont ugyanúgy, tehát mindent, amiért ezt választottuk, ragyogóan megcsinált. Nagyon sok mérnök úrra szükségeltetik még ahhoz, hogy ez összeálljon, de én nagyon bizakodó vagyok. Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert Jáva népnek nincs hazája. Új évad minden csütörtökön 10 órától, kizárólag a Viaszat 6-on. Aj, te nagyon ügyes voltál. Nagyon. Jó van. Héte. Te nagyon aranyos vagy, de te még nem voltál ügyes. Jó, neked még sokat kell gyakorolnod. Igyekezz. De majd segítünk, nem lesz semmi baj. Nem kell szomorkodni azért. Oké lesz, menni fog, ügyes leszel, de készülj rá jobban. A kergetőkocsi első tesztelése során kiderült, hogy van még mit fejlesztenünk a kamera kiszerelési pontjain. Éppen ezért belekezdünk most egy olyan speciális szerkezet tervezésébe és gyártásába, amely arra hivatott, hogy minél jobban leválassza a kamerát a kasznitól. Ehhez szükségünk lesz egy lengőkarra, egy kétirányú lengéscsillapítóra és egy rezgéscsillapítóra. Elkészültem a mechanikai stabilizáló első elemével, vagyis a lengőkarnak a vázával. Ezen a ponton csatlakozunk fel a kergetőkocsira, így fog tudni mozogni a szerkezet. Két napnyi munka után elkészültek az első tervek. Itt láthatjuk már egyben az egész szerkezetet. Itt van a lengőkar rész, itt jön egy másik lengéscsillapító rész, és itt ez pedig a rezgéscsillapító, erre a platformra pedig majd az aktívan stabilizált kamerafej kerül. És láthatjuk, hogy szépen dolgozik a lengőkar, illetve el tudjuk forgatni a második lengéscsillapítót is. A mechanika azonban nem minden. Adjunk a külsőségekre és nézzük meg, hogyan alakul a kameradarú torony külső burkolata.
Ahhoz, hogy ezekből a tervekből valós eszköz szülessen, ahhoz még 2 lépésre van szükség. Az első a CAM tervek, vagyis a Computer Aided Machining, más néven számítógép segített megmunkálás, ahhoz szükséges terveket kell előkészíteni. Ez egy olyan tervezési folyamat, aminek során megadjuk a CNC marógép szerszámainak a méretét, az előtolásokat, vagyis hogy milyen gyorsan mozgassuk az anyagban a marószárat. Itt látható, hogy hány különféle alkatrészből áll össze majd az eszközünk. Ezek kimunkálásának megtervezését és magát a kimunkálást is egyesével kell végrehajtanunk. Használni fogunk még 3D nyomtatót is. A 3D nyomtató úgynevezett filamentből dolgozik. Ez egy műanyag szám, amit a 3D nyomtatóban található extruder felmelegít, és egy fúvóka segítségével gyakorlatilag rétegenként megrajzolja a kinyomtatandó tárgyat. Az alufelnéket nem célszerű fóliával bevonni, ezért azokat porfestéssel varázsoljuk feketévé. Megkezdjük az alkatrészek kimunkálását. Az első fázisban az OMG Visuals háztáji CNC marógépét fogjuk használni. Ez itt a munkaasztalunk, ez pedig a munkaasztalhoz leszorított alumínium vastaglemez. Ebből fogjuk kimunkálni az alkatrészek egy részét. Íme az első munkadarabunk. Az egyik csapágyházunknak a záró fele, nincs semmi kotyogás, beleszorul, pont olyan, ami ennek kell lennie. A CNC marógéppel nem tudunk mindent kimunkálni, szükségünk lesz esztergályos munkára is. Íme az elkészült tárgy, így működik, tud így lengeni, tud így lengeni, és így, és láthatjuk, hogy az aktívan stabilizált kamerafej működésben van, tehát bárhogy forgatom, hogyha a kamerát nézik, akkor az tökéletesen egy irányba néz. Annyival másabb ez, mint az előző verzió, hogy eláll a kasznitól, meg tudjuk csinálni azt a verziót, hogy függesztve legyen a gimbal és ne állítva. Ez az egész installáció egy nagyobb kamerára készült, ezért kellett egy 5 kilós súlyt még rárakni pluszba.
Elérkeztünk az üzemanyagszűrő cseréjéhez, ami azért nagyon fontos, mert hogyha ez elhasználódik, illetve eltömődik, nagyon kevés üzemanyag jut a motorba, így mindenféle káros problémák adódhatnak, illetve a teljesítményünk is csökkenni fog. Szerintem a színén is látszik, hogy a régivel már valami nem stimmelt. Az én feladataim egyelőre véget érnek a kamerás kergetőkocsin, Karotta viheti a srácokhoz. Időben a legnagyobb kihívást a motorosan mozgatott torony jelenti, amíg megérkezik hozzánk az autó, addig foglalkozzunk egy kicsit a kameradaru összeszerelésével is. Rengeteg mérnökóra, tesztelés és álmatlan éjszaka után elkészülhet az áhított végtermék. Persze az sem árt, hogyha a végén van mire felszerelnünk a működő terméket. Ajjaj, már mindenki itt van. Milyen érdekes, hogy míg a természetnek ez az elmúlás időszaka, az Outlanderünknek végre az újjáéledés, a Főnix madárként történő újjáéledés időszaka. Hello! Nagyon meggyőzően. Úgy idejöttél vele, mint a nyúl, mintha a világ legtermészetesebb dolga lenne, hogy önerejéből közlekedik. Igen, képzeljétek el, hogy az van, hogy működik. Arra számítottam, hogy azzal fogsz kiszállni az autóból, hogy így kinyitsz egy ilyen táblázatszerű dolgot, ami egy leporellónak bizonyul, ami így másodpercenként mindig egy ilyen lejjebb és lejjebb dől. Hát egy A4-es oldal az tele van vele, meg még egy 1/4. De álló vagy fekvő? Álló. Mennyire vettük ezt? 1,2 millió kb. Ráköltöttünk még 1 milliót. Igen. Mennyi a kínálat közepe ebből az évjáratból kb? Mondjuk 3. Tehát egy embernek egyébként azt ajánlanád, hogy inkább vegye 3 millióért egy ilyet? Ha nem szeretne belőle egy fantasztikusan jó totálkár évadot forgatni, akkor inkább vegyen könyörgök, vegyen drágábbat. És vegyen egy olyat, amihez nem kell nagyon hozzányúlni, mondjuk a kötelező szervizen kívül. Végre megkaparintottuk az Outlandert. Ahhoz, hogy igazi kamerás kergetőkocsi váljon belőle, számos oda nem illő dolgot kell beleszerelnünk. A monitorok is végre a helyükre kerültek, lassan ideje lesz mindent kipróbálni. És igazából nem figyeltem, milyen volt a váltási érzet, de hát nyilván iszonyú. Fantasztikus. Itt hátul nagyon kellemes utazni. És mint hogyha egy kicsit civilizáltabb lenne a hangja, nincs már az, mint a régen volt, ami olyan volt, mint hogyha valaki egy óriási szélgépet épített volna a kipufogó dob helyére. Ajaj! Nem csúszik egy kicsit a kuplung? Ráadásul? De. Ajaj. De. 3005-3008 környékén elérjük a nyomatékcsúcsot, és abban a pillanatban így meghúzza a kuplungot, mert most stabil, szép 0,9-es töltőnyomásunk van. Na forgass ki azt a kettest most már. Ó, viszont milyen szépen megy. Tedd be 7000-ig nyugodtan. Ebben egyrészt megjött a menés, másrészt milyen gyönyörű, egészségesen végigforgat. Abszolút, nagyon szereti ezt. Tehát nagyon szereti ezt a kis pörögős üzemmódot. De aztán, hogyha végül is tényleg most már lenne benne egy igazi kuplung, akkor azért egészen más lenne. Uramisten, ha még kuplung is lenne benne. Igen. Hátulról ülve ez szép egyenletesen és jól megy, hogy ezzel már simán érzem, hogy utána lehetne szaladni mondjuk egy nagyobb bacska versenypályán is egy erősebb becske versenyautónak. Egy óriási problémája van annak a kameradarunak, amit az autó tetejére szeretnénk szerelni, mégpedig az, hogy egyrészt nem biztonságos vele közlekedni a kilógó dimenziói miatt, és éppen ezért lehetetlen rá útvonalengedélyt kapni. Úgyhogy ki kellett találnunk valamilyen olyan megoldást, amivel a kamerával mégiscsak tudunk menet közben emelkedni, úgy, hogy biztonságos vele közlekedni, és nem zavarjuk a forgalomban résztvevőket.
Maradjatok le titkos részeinkről. Elrohadt, kigyulladt, összetört, meghalt a motorja, és most feléled. Hány éves az autó? 74? 1975-ös a forgalmi szerint, épp csak az eleje volt egy kicsit törött, és így kapta ezt a csodálatos pályaversenyautókra emlékeztető kötényt, amitől most hangyásznak néz ki. Mindenféle nyűgök voltak vele, úgyhogy leraktam egy csomádi kertben. Rájöttem, hogy versenyautót kell belőle készíteni. Nagyjából 5 év munkát, 3 infarktust, és az egész emberiséget gyűlöltem meg a folyamatban. A Hungaroringen nemzetünk Grand Prix pályáján veretett, 2.06-os időt ért el. Jött egy herceg, felébresztett a Csipke Rózsika álmából, és kigyulladt! Higgyék el, a hangyász élt már, és megint élni fog. Valószínűleg nem is utoljára. És milyen aranyos már, és milyen szép. Heroikus hangyászhenkölés csütörtök esténként 10 órától. Kizárólag a Viaszat 6 műsorán. A kergetőkocsira kerülő kameramozgató eszközök elektronikájának legyártásával fogunk egy kicsit foglalkozni, ezt is házilag végezzük. Ebből a nyák, vagyis nyomtatott áramkör labból, ez egybefüggő rézréteget tartalmaz mind a két oldalán, egy epoxi hordozón. Ebből készítünk egy ilyen terméket. Annyi mindent kell egymással összekötni, hogy nem lehetne megoldani már úgy, hogy ne keresztezzék egymást a vezetőszálak, ezért használunk két oldalt. A modern számítógép alaplapokban 4-8-16 rétegig is elmennek. Első lépésként becsiszoljuk, zsírtalanítjuk, majd lefestjük matt feketére. A CNC marógépünkre szerelt lézerdiódával elpárologtatjuk onnan a festéket, ahol azt szeretnénk, hogy ne legyen rézréteg. Azok a lézerpointerek, amiket jobb esetben táblára mutogatáshoz használnak, azok 5 mW-osak. Ez 1600 mW teljesítménnyel bír, kizárólag védőszemüveg használata mellett javasolt alkalmazni. Megmutatom ezen a fadarabon, hogy mire képes. Letisztítjuk és belehelyezzük a nyáklapot egy maró oldatba, ahonnan elpárologtattuk a festéket, onnan lemarja a rézréteget. Ezek elég nagy töménységű vegyszerek, ez tényleg nem gyerekjáték. Ránézésre ez egy teljesen ártalmatlannak tűnő oldat, ugyanakkor, hogyha belehelyezzük a nyáklapunkat, akkor a következő történik. Elkezd pezsegni, és ez már az a folyamat, amikor a réz leoldódik a nyáklapról. Ez kész van. Rengeteg furat található rajta, kézzel elég sok időbe kerülne, visszahelyezzük a CNC gépbe. Szerencsére hamar végez vele. Lekezeljük a kémiai ionozó folyadékkal, meggátolja azt, hogy korrodálódjon idővel. Ráültetjük az alkatrészeket, elvégezzük az elektromos tesztelést, hogy minden rendben van-e. Utolsó lépésként a nyáklapra kerülő mikrokontroller, vagyis mini számítógép programozását fogjuk elvégezni. Ez fog valós időben azért felelni, hogy a kameramozgató eszközök megfelelő módon mozogjanak. Elkészült az első prototípus, most pedig beszereljük a helyére, további teszteket hajtunk vele végre, és továbbfejlesztjük a programkódot annak érdekében, hogy minden funkcionalitása tökéletesen működjön, és most pedig folytassuk a torony felszerelésével.
saját műsorvezetői feladatot nagyon nehéz végezni, úgyhogy az embernek le van eső az álla, és nem tud szépen artikulálni. Elképesztő. Miért építettetek rá egy harangtornyot? Hogy építettetek a mozgóképgyártásnak egy templomot? Azért, hogy messziről hallják, hogyha jövünk. Értem, és beharangozzuk a járművel. Az ember az ilyesmit úgy szokta látni, hogy hollywoodi szuperprodukciók verkfilmeiben esetleg, de hogy közben tudom, hogy ez az egész az úgy lett, hogy kiöntöttétek műanyagból, megterveztétek, meg CNC-ztétek, megprogramoztátok, és most itt állunk, és ez egy kicsit azért megható pillanat. Én azt hittem, hogy ez egy autó, amikhez viszonylag értek, de ez sokkal inkább úgy néz ki innen belülről, mint azok a dolgok, amikkel a NASA mérnökei nagy űrrakétákat szoktak föld körüli pályára állítani. Outlander körüli pályára szeretnék állítani egy kamerát. Akkor mégis értek hozzá, hiszen erről van szó, hogy valaminek keringenie kell valami körül. Igen. Itt látjuk az élő kameraképet, a kamerának az összes paraméterét. Utána fordulok a járműnek, ezt nézzék, micsoda svenk volt, és itt vagyunk mi magunk is. Hello! Ezzel a kezemmel most hopp, hopp, hopp. Ezt el se hiszem tényleg, hogy ez valóban történik. És miért van neked egy gázkaros vadászrepülőgép joysticked? Hát ezt találtuk a legegyszerűbb megoldásnak, hogy ezzel kontrolláljuk a kránt. Kránnak a gémes kút gémjét. Igen, a darut. Ezzel tudom állítani a karnak a globális sebességét. Hogyha így elfordítom a kart, akkor oldalra forog a krán, és hogyha fölfele húzom, akkor fölfele megy, ha lefele tolom, akkor lefele megy. Látjuk a kránnak az aktuális pozícióját, tehát ez akkor segít, amikor éppen nem látjuk a kránt a tetőtől. Volt olyan pillanat, pont bent ültünk, és hol a krán? És nem tudtuk, hogy hol van, úgyhogy ez egy kötelező tartozék. És ilyenkor kell hátulról a wingmannek beleordítani, hogy 6 óránál, krán! Igen. Limiteket tudunk állítani, tehát hogy meddig engedje föl, meddig engedje le és oldalra. Tehát be lehet konfigurálni úgy, hogyha mondjuk az alagútban forgatunk vele, akkor ne kaszáld le róla a csempéket a tetejéről. Így van. Nagyon sokat kell gyakorolnunk és tanulnunk. Megindítod az egészet, és úgy lekaszálsz vele akármit, mint a szél. Nagyon óvatosan és nagyon figyelmesen kell vele bánni. Eleinte tartsunk egy ilyen 50-es sebességkorlátot. Nehogy az legyen, hogy egy gyönyörű svenkel egy 34 millió forintos Nissan GT-t így áthajítasz a Szlovákia ring korlátja felett. Igen, azért nem vagyok teljesen nyugodt. Kell találnunk egy Outlandert, hiszen az Outlander nyerte a Fártautó kerestetik összehasonlító tesztünket. Ez egy kiváló misszió. Ennél nem nagyon lehet északabbra menni Lengyelországban. Megállás nélkül vezetés után megérkeztünk Holobzsák városába, hogy megtekintsük ezt. Használtatot vásárolni. Látatlanban, külföldről, a kínálat legaljáról. Nem egészséges ebből valami, de ezt majd megtudjuk. Tegyük fel a trélerre. Hogy bárki, ha megkérdezné, hogy csináljon-e ilyet, azt mondd rám, hogy óta ne csináljon soha. Nem megy nagyon jól. Füstölünk. Az autó, amit megvásároltunk, valójában alig több, mint egy darab hasznavehetetlen, japán eredetű, de mostanra félig elpusztult alkatrész. Ki volt ez az állat? És miért csinálta ezt? És kézzel foszlik az anya. Ilyet nagyon ritkán látni. Mire ez a motor visszakerül az eredeti állapotába, már mindenki úgy fog rá gondolni, hogy csak menjen. Egyikünk sem szeretné végigolvasni azt a listát, hogy mi mindent kellett kijavítani ahhoz, hogy egyáltalán működőképes autó legyen belőle. Pedig az autóvá válás itt valójában nem a sikeres célba érést jelentette, hanem azt, hogy sikerült nagy nehezen valahogy felvergődnünk a rajtkőre.
varázskergetőkocsi nekünk messze nem egy egyszerű autó többé, mert a kar a tetején egy kicsit a mi karunk, az optika a kar végén egy kicsit a mi szemünk, és mi, akik ott ülünk bent, és óvatosan próbálgatjuk és izgulunk, hogy működik-e, és együtt tanuljuk az életet és a képkészítést, egy új, közös csapat vagyunk. Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert Jáva népnek nincs hazája. Új évad minden csütörtökön 10 órától, kizárólag a Viaszat 6-on.